és akkor szeretettel köszöntök mindenkit a Viszonál Galéria és a Budapest Galéria BTM Budapest Galéria nevében. Új Zsuzsi most megjelent könyvének a bemutatóján. A kiáltás még áll, valaki nem látta, még megnézheti utána. És akkor beszélgetünk a könyvről, meg az eltelt egy-másfél évről. Akkor Zsuzsival kezdem egy ilyen személyes kérdés, hogy mikor megismertem őt, hát ennek már 5-6 éve, és akkor megtudtam, hogy ő fotózott régen, és megtaláltam az interneten, még pedig a Sturcz Jánosnak volt egy doktori diszertációja, és ott írt Zsuzsiról elég bőven, és hoz egy-két reprót is tőle, és akkor ezek tök izgalmasak voltak nekem, ez 4 éve volt, amikor ezeket megláttam, és akkor kérdeztem Zsuzsit, hogy hol vannak ezek a fotók, ugye ott vannak a szekrény háta mögött, és nem állítjuk ki őket, azt mondja, hogy nem. És akkor eltelt egy fél év, akkor megint megkérdeztem, hát azt mondtam, és ez így ment 3 éven át. Kapacitáltam, hogy legalább nézzük meg őket, de nagyon el vannak dugva, meg szóval, hogy nehéz előszedni. És hogy akkor megkérdezem most tőle, hogy mondja el nekünk, hogy miért állt ilyen nehezen kötélnek. Azon kívül, hogy nekem el kellett húzni a szekrényt, meg olyan dolgokkal foglalkozni, amivel már régen nem. Ez egy nagyobb munka, és nekem meg a mindennapi megélhetésem volt a fontosabb. Tehát én 91-ben nem direkt módon, tök véletlenül leszámoltam ezekkel a fotó, hozé dolgok. Tehát így nem jutott eszembe több annál, hogy magamat überelni tudtam volna, vagy magamat meg sokszorozni, vagy akármi, és akkor így ezek így úgy szegény képek úgy maradtak, és akkor most így szegény képek előjöttek, hála amúgy ugye a Kisfonti Zsolti enyhe erőszakosságának, meg annak idején, hogy a Várnagy Tibor ezt így a Liget Galériába kiállította az én képeimet. Tehát most ebből az Javítom most Zsuzsit. Tehát, hogy először szerintem nem, tehát ez az abbahagyáson sokat gondolkoztam, és akkor, hogyha ennek a részleteit megnézzük, akkor azért egy picit több is történt. Egyrészt az, hogy a Zsuzsi képeit ugye az István laborálta. Az Istvánnak volt egy műterme a Kossuth Lajos utca 3-ba, amihez annyit kell hozzátenni, hogy abban az időben, tehát a 80-as évek második felében Budapest belvárosa az ugye a Ferenciek tere, akkori Felszabadulástér, Kossuth Lajos utca, Múzeumkörút, Kálvin tér, tehát körülbelül ez volt. Na most az Istvánnak a műterme a Kossuth Lajos utca 3-ban, az egy olyan helyszíne volt a korabeli budapesti szcénának, ahova mindenki följárt, mert hogy mindenkinek szüksége volt reprókra, portrékra, tehát mindarra, ami egy plakáthoz, egy katalógushoz, egy meghívóhoz kellett, és ezt ugye az István csinálta. És ezért az István műterme az egy helyszín volt. Na most a Zsuzsinak a művei is nála készültek, tehát ezt együtt laboráltuk, csak hogy éppen a rendszerváltás azzal járt, hogy ezt a műtermet elvették az Istvántól. Tehát nem is lett volna hol laborálni onnantól kezdve a Zsuzsi képeit. Aztán egy másik probléma volt, hogy ugye elmúlt ez az egész korszak, amikor fekete-fehér fotókat csináltunk, mert megdrágult a nyersanyag, és tehát nem is lehetett volna csinálni ugyanúgy a Zsuzsi képeit tovább. Én ott mutatom most is magam, hogy nekem ott nem volt tovább ezzel kapcsolatban így megnyilvánulni valóm, amit ebbe, hát ez ugye technika, a fotótechnika. Na hát, és akkor én hozzá dalszövegekbe próbáltam, de már előtte is dalszövegekbe, ez egy ilyen nagyon pompás kitérő volt. Ez a hát mindenkinek sajnálom és köszönöm. Ez a Liget Galéria, meg fotótechnika, de én mindig is, hogy
lágerénekesnő szerettem volna lenni. És akkor szerintem még az is vagyok. Tehát ezt így tudom Zsuzsi, még tovább. Azért tudod, hogy fotótörténetet csináltál Magyarországon, ugye? Csak Figyelj, kérdezem. mondjad, ugye, mert csak itt Nem, csak hogy azért tudod-e. van ez a hordozható. Nem, csak azt kérdeztem, hogy tudod-e, hogy fotótörténetet csináltál Magyarországon. Ha tudod, akkor oké. Azzal is foglalkozom. Csak kérdezem. Most, hogy így itt vannak a szakemberek, és mindenki mondja a tutit, így gondolom, hogy lehetett valami. De nem gondolom, mert nem voltam tudatos sosem, Neked csinálni és kellett, ezt vállalom gondolom. is. És nem értettem a fotótechnikához, mint ahogy a Tibi elmondta az előbb, nekem a Halas segített, meg ő segített ezekbe a technikai dolgokba, elképzeléseim voltak, de körülbelül annyi, mint egy dalszövegről. Tehát ezt így én egyedül nem tudtam volna megoldani, Az mindegy. lazán. Szóval, hogy végül is elővette a fotókat, vagy elővettük, megnéztük őket, és megcsinálunk egy kiáltást, ami viszonylag régen, egy évvel ezelőtt, majdnem, 2012 májusában, és akkor még csak azok voltak kiállítva, illetve azokat láttuk, amik papír alapon elkészültek annak idején, illetve nyomtunk hozzá néhány új printet, mert sok kép eltűnt, elég nagy méretű gépek is, tehát ugye a Esztergomi is, vagy a Borzónak a nagy 3-as fotója, szóval nem volt elég anyag, és akkor a negatívokat beszkenneltettük, és készültek ilyen lambda printek, amikről tudni kell, hogy ezek fotók gyakorlatilag csak digitálisan vannak megvilágítva. És ezért fontosnak tartok hangsúlyozni, hogy ezek is eredeti munkák, csak éppen most készültek, vagy most fognak készülni. Szóval létrejött a kiállítás, és akkor, hogy akkor legyen katalógus hozzá, és kerestünk valakit, hogy kiírja a tanulmányt, és a Katát javasolta András Edith, aki tanítványa neki, és itt jön be a... Nem? De, így volt. Jó, akkor Zsuzsit kiadjuk most, és akkor... Szóval, hogy Katát felkértük, hogy írja meg a tanulmányt, ez viszonylag biztos, hogy így volt, és készült egy tanulmánya, egy kis katalógus készült a kiáltáshoz akkor. És amikor a kiáltás már létrejött, akkor észrevettük, hogy ilyen gubancok vannak, hogy például a katalógus és a falon levő képek némelyike oldalfordított, és akkor kiderült, hogy itt vannak ilyen gubancok, hogy most akkor melyik az igazi, de mindegy, és akkor mondtuk Zsuzsinak, hogy hol vannak a negatívok, és akkor itt már határősen bejött a képbe, és elkezdte feltárni az óriási anyagot, ami a több száz fotót ölel föl, és próbált rendet tenni benne. Akkor mondd el, hogy ez hogy volt. Tehát az úgy volt, majdnem pont úgy, ahogy te mondtad, a kis Fonti. Hát, de azért úgy volt, hogy így gondoltunk az András Editre, aki egy nagyon elfoglalt és nagy érdemes művészettörténésznő, nagyon sok mindent köszönhetek neki, és de éppenséggel nem ért rá. És akkor ez így kiderült, és akkor a Várnai Tibi mondta, hogy hát akkor legyen az oltaikat. Én megnéztem a Katát, így a interneton, ahol ez a nő, Brigitte Bardot, ekkora sörényel, meg mit tetkó, meg akármi, és akkor, de aztán végül is, mint ahogyan mindig, én a Tibinek hát így hagyatkoztam őre, és én kellemesen jól nem csalódtam, és amúgy az András Edith pedig ehhez azt fűzte hozzá, hogy az oltaikat a legkedvesebb és legtehetségesebb tanítványa. Tehát boldogan adta át ezt a munkát, vagy mit tudom én, hogy nevezhetjük ezt a... tehát a Katának, és akkor én egyébként ettől itt tök boldog vagyok. És akkor most passzolhatom? Adhatom? Hát igen, ez az ilyen típusú kutatás az valahol a legizgalmasabb része egy művészet
művészettörténeti vagy művészettörténészi munkának, vagy kihívásnak, ugyanakkor hihetetlenül nehéz. Én múzeumi gyakorlatból jövök, és ott már kiderült számomra, hogy a 90-es éveket nagyon nehéz letapogatni, mert megszűnnek a privát archívumok, vagy rendezetlenek, vagy nem tudunk róla. Olyan nyilvános archívumok nincsenek, ahol jól dokumentált kiállítások lennének. Nagy kivétel egyébként a Liget Galéria, mert a Tibi az eszméletlen, szisztematikusan és konzekvensen dokumentált mindent. És akkor, ahogy megyünk vissza az időben, nyilván egyre nehezebb. A Zsuzsi életművéhez meg még az is hozzátartozott, hogy amit a Zsolt is említett, hogy ugye a legtöbb munka az nem létezik effektív, kézzelfogható formában. Tehát úgy rendet tenni, vagy kiigazodni egy életműve fotókba, hogy igazából az ember csak digitálisan látja, tehát beszkennelt negatívok, meg síkfilmeket próbál képernyőn azonosítani, minimális színkülönbségekkel, szürkébb, nem szürkébb, tényleg oldalfordított, az egy hihetetlen nehéz feladat, de ugyanakkor tényleg az egyik legizgalmasabb része volt, hogy összeszedjünk egy olyan teljes övt, ami ezt a 6 évet, ameddig a Zsuzsi fotózott, azt képviseli, és ami a legjobb volt ebben a munkában, ami tényleg egy nagy kiváltság, hogy egyrészt egy ilyen nagyon, nagyon derűs, jó légkör volt mindig, és mindig együtt dolgoztunk, vagy együtt döntöttünk, rendszeresen találkoztunk, és együtt hoztuk meg a döntéseket, ami szerintem egy nagy kiváltság, mert nagyon ritka az ilyen együttállás ebben a szakmában, mert sokkal több a frusztráció annál, mint hogy emberek ennyire könnyen, hosszú időn keresztül tudjanak együtt dolgozni, úgyhogy ez egy nagyon fontos pozitívuma volt ennek az egy évnek. És ami szerintem még fontos, hogy az Editet emlegettétek, hogy valahogy hát szerencsés együttállások folytán ugye nagyot lendítettem hát egyrészt az ügyön is, meg a mi munkánkon, hogy közben párhuzamosan folyt egy olyan egyeztetés, amit valóban az Edit nekem egyik legnagyobb mentorom volt, meg dolgoztam vele többször együtt, és ugye a Tét meghívta a Zsuzsi egyik képét egy készülő kiállításba, ami novemberben nyílt meg, a Tét Modernben egy nagy csoportos kiállítás, tehát hogy párhuzamosan segítette a munkánkat az, hogy egy ilyen nagy nemzetközi bemutatóra készül a Zsuzsi is. És azt gondolom, hogy ez a kiadványnak is jót tett, az ő munkáinak is nagyon jót tett, és azt gondolom, hogy az utóéletének is nagyon jót tesz az, hogy gyakorlatilag a teljes ismeretlenségből, nem tudom én, talán 5-6 képét ismerhették a Zsuzsinak, hirtelen a semmiből egy tétmodernes kiállításban részt vesz, és kijön egy olyan könyv, ami hát végül is aztán talán 147 lett a vége annak az övkatalógusnak, de hát tényleg egy több százas fotóanyagból válogattunk le egy olyan lezárt életművet, mert ugye ez 85-től 91-ig egy lezárt 6 évnek a termése, ami reprezentálja azt, hogy ő hogy gondolkozott, és mi az, ami számára most is fontos abból a 6 évből. Ja, igen. Szóval tényleg nagyon jó csapatmunka volt, nem én is volt, aki nem tudom megjött, mert nincs itt még soha szégyen gyalázat. Teljesen de volt, szóval néha el is értékelült, hogy hát mi egy ilyen csapatban dolgozni, de tényleg jó volt, bár a végén meg voltak még feszültségek, mert a határidő az folyamatosan csúszott. Tehát tavaly november tájékára terveztük kihozni ezt a könyvet, aztán a február, aztán március, április, és nekünk meg volt egy NK pályázatunk, amiből el kellett számolni, és hát nagyon a végén volt, hogy végén már ilyen fenyegetőzések voltak. Katával szemben majdnem össze is vesztünk, de azt nem gyorsan elsimítottuk a dolgokat, szóval végül is hát nagy megkönnyebbülésünk, hogy megjelent a könyv, találkoztam egy nyomdából, és azt hiszem, hogy szóval jól sikerült, és büszkék vagyunk rá. És ugye még tudni kell, hogy a tavalyi kiáltáshoz kiadtuk a katalógus mellé egy verses kötetet, ahol Zsuzsi összes, vagy majdnem összes verseny és dal, ami addig elkészült, a szerepel benne, ajánlom azt is mindenki figyelmébe, és hát tényleg elképesztő Zsuzsibe ez a sokoldalúság, ugye, hogy fotós munkákat csinált, akkor csinált ezeket a magánperformanszoknak hívjuk, ezeket az eseményeket, amit ő megörökített, ugyanakkor ugye a verseket és dalokat írja és énekel, nem akárhogy. Szerintem elég szép egy rajongótábora van. Szóval, hogy ez a sokoldalúság, ez roppant vonzó. És
még annyit tényleg így élményszerűen, akkor tavaly novemberben megnyílt ez a bizonyos londoni kiállítás a Tate Modernben, amit egy elképesztő, mert tudomásunk szerint Maurer Dóra után olyan második élő magyar, aki egy ilyen szuper helyen szerepel egy munkájával. Akkor kimentünk, 10 voltunk talán, és egy ilyen szuper ilyen, minek hívják az ilyet, csapatépítő tréningen szerepeltünk Londonban, kivettünk egy óriási lakást, ami 10 voltunk, 5 hálószobával és egy darab WC-vel, úgyhogy nagyon izgalmas reggeleink voltak. Túléltük, és szóval szép egy hét volt. És hát mindenkinek ajánlom figyelni a katalógust, illetve a könyvet, mert már inkább annak hívjuk. Aki nem kapott ajándékba, az vegye meg 3000 forintig kedvezményesen. Köszönöm szépen. Én csak annyit tennék hozzá, hogy szerintem ez egy nagyon, tehát nekem például ez egy nagyon fontos szempont, és ezt most is fontosnak tartom elmondani, hogy az, ami például nekem hiányzik az én szakmámban, vagy a mi szakmánkban, hogy ilyen típusú generációk közötti párbeszédek létrejöjjenek. Tehát még mindig annyira fiók. Jó, tudom, nem akarok megsérteni senkit, de tényleg van egy olyan, hogy az én rálátásom az nem az, ami mondjuk a Tibié. És ez mondjuk egy fontos szempont volt nekem a könyv szerkesztésénél, hogy én teljesen máshonnan közelítek, egy másfajta távolságból, és hogyha tetszik, akkor egyrészt ez egy handicap, másrészt meg segítség. Tehát szerintem ez egy nagyon fontos termékeny része annak, hogy az ember hogy nyúljon vissza a közelmúlt kortárs művészetéhez. És ezt csak azért tartottam fontosnak elmondani, mert csak gyorsan elmondanám, hogy a könyv hogy épül fel, hogy együtt válogattuk ki a képesanyagot, ami egy nagyon bő képes táblák, amik hát mondjuk azoknak a munkáknak a reprói, amik egyrészt a Zsuzsi számára a legfontosabbak, másrészt pedig a legtöbbet szerepeltek, vagy azok közül a munkák körül voltak időben, amik a legtöbbet szerepeltek, viszont eddig nem voltak láthatóak. Nekem van egy bevezető tanulmányom hozzá, és a Tibi írt egy másik tanulmányt, vagy szöveget inkább, ami nagyon fontos része, hiszen ő a szemtanú, ő az, aki elmondta, hogy dolgoztak együtt, és aztán később hogy alakultak akár a ligetes kiállítások, akár később, ahogy együtt mentek nemzetközi kiállításokra. Ez egy nagyon fontos szempont volt, hogy ez a könyv ez egy forrásanyagként is funkcionáljon. Egyrészt ugye ezért került be, vagy ezért is fontos volt, hogy a Tibi leírja és elmondja, és meglegyen hivatkozási alapként, hogy mi történt akkor. Szintén egy vitatott része volt, de annyira örülök, hogy a Zsolték elfogadták azt, hogy belekerüljön egy interjú, amit csináltam a Zsuzsival több fázisban, ami tulajdonképpen elmeséltettem vele az életét. Ami egy nagyon fontos dolog szerintem, mert nagyon sok szempontból árnyalja azt, hogy miért nyúl bizonyos témákhoz, vagy miért beszél bizonyos témákról, hogyha az ember időben összerakja ezeket a mozaikokat, és ez nagyon fontos, hogy ezt ő mondja el. Tehát ezt ne én interpretáljam egy szövegbe, amiben beemelek részleteket, vagy én rakok össze különböző darabokat, hanem meghagyjam egyrészt azt az élő beszédszerűségét, ahogy ő fogalmaz, másrészt pedig ugyancsak forrásként legyen meg más további kutatásokhoz. És a könyv végén meg látnak egy övkatalógust, ahol meg a teljes életmű szerepel, kis képekkel és annak valamennyi adatával. A 300 valamennyi, vagy csak a 100? Nem, a kiválogatott. Ez lesz az életmű, tehát további képek nem bukkanhatnak fel. De várjál, hát ez hogy? Ez egy konszenzusos döntés volt, hogy elsősorban a Zsuzsi mit szeretne az ő életművének tudni, megbeszélve a Tibivel, aki neki nagyon fontos. Hát ez olyan fura. Ez nem. De fura. Mert hát az öv elvileg az, ami valamikor nyilvánosságot kap. Így van, tehát de ez most nem az, hanem ez pontosan, jó, akkor hadd mondjam el. És viszont a teljes életműnél sokkal kisebb. Nem. De nem baj. Nem. Jó, okay. Indítsunk onnan, hogy ugye a Zsuzsinak volt az első kiállítása 87-ben a Liget Galériában, az egy önálló kiállítás volt, és akkor utána
volt lehetőségünk, illetve nem, mert a legelső egy csoportkiállítás volt, amin a Zsuzsi szerepelt, és utána egyéni kiállítás, akkor megint jöttek mindenféle csoportos kiállítások, aztán még egy egyéni kiállítás, amerikai szereplés, bécsi szereplés, lengyelországi szereplés, tehát ez a bizonyos 1987 és 91 közötti periódus, amikor a Zsuzsi aktív volt ebben a fotográfiai vagy képzőművészeti területen, akkor ezek így realizálódtak. De természetesen, igen, tehát erre most próbálok válaszolni, hogy ott az volt a probléma, hogy ugye a Zsuzsi készített sorozatokat, tehát ő úgy kezdett el fényképezni, hogy még nem volt, tehát nem azért kezdett el fényképezni, mert meghívtuk a Liget Galériába, hanem elkezdett fényképezni, létrejöttek sorozatok. Na most abból nem fért ki minden, például ezen az egyéni kiállításon, pontosabban úgy fért ki, hogy a sorozatnak egy részéből készült print size kiállítási méretben nagyítás, és akkor volt még, ami ilyen apróba volt kitéve. Tehát nem minden került ki. És ez az, ami utóbb előkerült, és most már az életmű szempontjából az a sorozat, ami akkor nem volt teljes egészében végigragozva, mert nem fért volna ki, tehát az ma már bővebb és nagyobb. És aztán voltak olyan sorozatok, amik nem tudom, mondjuk csoportkiállításon szerepelt egy vagy kettő, amennyi kifért, és ott is voltak még különböző dolgok, tehát hogy... Tehát, bocsássuk, ha jól értem, akkor ami most itt szerepel, az a 150, nem tudom, mennyi? 147. 147. Ez mind ebben az időszakban született mintáskópia. Ebben az időszakban szerepelt. Tehát a kópiáknak a nagy része az eltűnt, lappang, és vagy el se készült, mint mondtam, mert nem fért volna ki. Hogy nem fért volna ki? Mert nem azt mondtad, mert az előbb azt mondtad, hogy kicsiben megy volt, de nem raktátok ki. Nem, volt, amit kicsiben kiraktunk. De volt, amit nem raktunk ki, mert mondjuk egy csoportkiállításon például nem lehetett volna Bécsben kitérni arra, hogy itt van nem tudom 3 kép, de még készült másik 3, stb. Félreértés ne essék, nem kötözködöm, csak szeretném megérteni, hogy akkor most már ez clear? hogy amikor azt mondjuk, hogy öv, akkor azt ki és milyen szempontok alapján határozza? Annak alapján határoztuk meg, hogy ugye a Katával a Zsuzsi, tehát a Zsuzsival föl lett túrva az egész lakás. Legalábbis azt hisszük, hogy az egész lakás, és a szekrényt is eltoltuk, meg az ágy alá is benéztünk, tehát hogy minden negatív volt, megnéztünk, ami egyáltalán valaha készült, és akkor ebből lett kiválasztva azt, hogy most a Zsuzsi, Kata, Zsolt, meg én, tehát összedugtuk a fejünket, hogy mi az, ami azokba, amit egykor bemutattunk sorozatokat, beilleszthető teljes joggal. Így most már világos? Kicsit necces. Azért nehéz erre, és nem mindig releváns a válasz, mert a Zsuzsi az nem egy professzionális képzőművész, vagy fotós volt. Tehát az is, hogy ő, vagy az is, hogy kizárólag kiállításra készülnek nagyítások, az nála nem egy releváns mérce. Tehát ő magánhasználatra csinált képeket, tehát ő nem egy professzionális képzőművész volt, aki úgy kezelte akár a képeket, vagy a negatívokat, hogy az nagyon szisztematikus lenne, aláírva, méretezve, nem tudom mi, tehát hogy ezért máshogy kellett néznünk, meg válogatnunk ezt. Annyit szeretnék hozzátenni, hogy egyikünk se volt a mai értelemben, mert professzionális képzőművész, professzionális galérista. Ugye eleve mi egy olyan korszakban éltünk, ahol nem volt például műkereskedelem. Tehát esély se lett volna arra, tehát arra volt esély, hogy a Zsuzsinak a műveit bemutassuk a Liget Galériába, vagy elvigyük Szombathelyre, vagy nem tudom én ide-oda-amoda. De tényleg a Zsuzsinak a művei, meg a
kiállítási printek azok szinte kiállításról kiállításra készültek. Tehát nem úgy készültek, ahogy ugye a Kata hivatkozik rá, egy profi, ugye úgy dolgozik, hogy megcsinál egy művet, és abból egy bizonyos méretben egy bizonyos példányszámot, és aláírja, megszámozza, stb. Ezt egyébként még a Kerekes Gáborék se tudták akkor. Így van. Tehát ezek alkalomról alkalomra készültek, és ezek inkább szellemi termékek voltak, mint művek abban a bizonyos piaci értelemben. Na most a másik nagyon fontos, amit ehhez érdemes hozzátenni, hogy ugye a Zsuzsi abba hagyta 91-ben, rendezte az utolsó kiállítását, és akkor utána elkezdődött a zenekar és az énekesnői pályafutás, ami igaza van a Zsuzsinak, előtte is folyt. Tehát az is nagyon fontos, hogy a Zsuzsi mondjuk elkezdte írni a szövegeit bőven az első kiállítása előtt, és a fotók előtt, és ezek tulajdonképpen dalszövegek voltak, dallamok is készültek hozzá. Amikor az első kiállítása volt, akkor tulajdonképpen már megszületett a zenekar is, csak nem a zenekar született meg, hanem a néhány dal, és a zenekarnak a, hogy kellene ezt mondani, csírája, igen. És aztán jött egy váltás, és amikor a Zsuzsi énekelni kezdett, akkor itt szép lassan elkezdett feledésbe merülni ez a 80-as évek második felében ez a képzőművészeti aktivitás, és ez az, amit az András Edith fedezett föl, méghozzá úgy, hogy amikor az András Edith és később a Sturz János elkezdtek írni a magyarországi nőművészetről, akkor ők például belevették a Zsuzsi munkáit, aztán az Antal Jusuf is ráerősítette erre, amikor volt egy kiállítás 97-ben a szexualitás és erotika a magyar képzőművészetben. Tehát akkor időnként fölbukkant a Zsuzsinak, fölbukkantak ezek a munkái, de hogy mondjam, tehát hogy nem kerültek bele a köztudatba. Így például, amikor a Keserű Kati csinált egy nagy nőművészeti kiállítást 2000-ben az ENSZ Múzeumban, ami a magyarországi nőművészetet tekintett át 1960-tól napjainkig, 2000-ig, akkor például ott a Zsuzsi művei nem szerepeltek. Aztán volt a Tyúkszemmel, a Kogárdba, ahol viszont ismét szerepelt a Zsuzsi, és akkor, amikor Bécsben rendeztek egy nagy kelet-európai nőművészeti kiállítást, akkor ott megint az András Edith volt a kurátora a magyar művészetnek, és akkor az András Edith beletette ebbe az anyagba a Zsuzsi. És tulajdonképpen ez a bécsi anyag, tehát ennek a katalógusát nézték meg a Tate Modern kurátorai, és hívták meg a Zsuzsit. És akkor közben a Zsolt, tehát a Missionárt galériáról se feledkezzünk meg, mert a Zsuzsi újra felfedezése az nem történhetett volna meg, hogyha a Zsolt nem áll a Zsuzsi mögé, és nem kezdi el ezt a projektet, amiről végig szó van, hogy nézzük át az életművet, csináljunk új printeket, és akkor hozzá kell tenni, amit ott bent lehet látni. Tehát, hogyha megnézitek, hogy milyenek a régi printek, hát az a korabeli technika. Tehát amennyi pénzünk volt, hogy dokukróm papírt tudtunk venni nagyot, azt hogyan tudtuk lenagyítani, és hogyha emellett megnézitek, hogy milyenek most a digitális printek, hát sokkal részletgazdagabbak, és sokkal több minden van rajtuk, tehát... Ez nem a technikából adódik, hanem abból például, hogy ugye annak idején Halas István átkontaktolták a negatívokat, amik túlnos gazdag, sok szürkével bíró negatívok voltak, és egy ilyen síkfilmre fordították át, ami kemény karakterű volt, tehát ott eltűnt a neve egy csomó, de Zsuzsinak ez volt a szándéka, hogy ezek ilyen egészen szintén grafikus jellegű, csak fekete-fehér, tónusmentes képek legyenek. Ezért van egy-egy képből több variáció, tehát hogy az új tónusos teljesen máshol néz ki, mint a régi, és ne kapkodj. És akkor még ennyit a kérdésedhez, hogy valóban ez a 147 kép, tehát amit most Earth-nek hívunk, ez egyrészt szűk, másrészt viszont tág. Ahhoz képest szűk, hogy ugye sokkal több, tehát több száz negatív létezik, de hát szerintem ugye ez fogalomtisztázás a kérdése, hogy mit nevezünk övnek. Szerintem egy övbe, egy festőnél biztos nem teszik bele a műtermi melléktermékeket, tehát a pici apró vázlatokat, vagy amik nem sikerültek, de nem dobta el őket.
Az, Itt viszont ami ki lett... valamikor nyilvánosságot kapott. Ez mostannál Hát ez attól viszont sokkal bővebb, hiszen ennyi nem volt csak kiáltás, sőt, olyan szempontból sokkal bővebb, hogy sokkal több szerepel a katalógusban, mint ahány fizikailag létezik lenagyításban. Tehát most egy csomó kép van, ami még meg sem született, mert csak a negatív. Mi van a másik 300-al, hogy azt valamikor látjuk, az vagy kicsiben, vagy az kész, az el kell felejteni. Én tulajdonképpen nem ehhez szólnék hozzá, csak nem ehhez a katalógus készítést kérdezném, hanem valahol olvastam, hogy a Hajas Tibor életműve is nagyon inspirálólag hatott. Erre szeretnék rá kérdezni, hogy mennyiben. Hát mondhatom, köszönöm a kérdést, és jó, hogy szóba hozta. Hát szerintem az én, ha lehet életműről beszélni, az én esetemben nem jöhetett volna létre, ha nem ismerem meg a Hajas Tibor életművét. Ilyen nagyon puritán, egyszerű a válaszom, de számomra az nagyon fontos volt akkor. Tehát egy másfajta gondolkodás, minden tekintetben másfajta fotóhasználat, amit én láttam. Tehát azt hiszem, hogyha és ha még megengedhetem magamnak azt a luxust, hogy elmesélem annak a körülményeit, hogy jött egy idegen ember Amerikából Magyarországra, és így hallott már Hajas Tiborról, és akkor Várnagy Tibor, Halas Istvánnal együtt elmehettünk a Széphelyi György, aki a Hajasnak az öccse, és ő megmutatta azokat a képeket, az számomra nagyon kikerülhet. Tehát én nem hiszem, hogy az hogy ki tudnám. Tehát, hogy ez nagyon fontos volt, tehát köszönöm szépen. Hajas Tibor meghalt 1980-ban, tehát a fiataloknak mondom, akik ezt nem tudják, és az ő műveit nem lehetett bemutatni éveken keresztül. És tehát amire a Zsuzsi utalt, hogy mi a Székhelyi Gyurihoz fölmehettünk, amikor bármikor egyébként, de erre külön ezek remek alkalmak voltak, hogy amikor külföldi művészek jöttek, akkor mi együtt fölmentünk, elkísértük őket, és akkor megmutattuk nekik azt, amit kiállítóteremben nem lehetett, a Hajas életművet. Egy spajzban láthatók, hogy most tudom ennek idején. Ja, tehát hol szekrény mögül, hol spajzból kerülnek előre megmutatni. Nem csak a spájz, hanem egy olyan szemlélet, amit én se Magyarországon, tehát akkor még nem jött be kívülről a nyugat, azt se lehetett látni, egyébként tök normális, hogy a Hajas Tibor mit csinál, de hát minden esetre szerintem nagyon fontos minden tekintetben az ő életműve, és az nem csak képek, hanem egy filmek, írások, költészet és egy rakat dolog, ami nagy tisztelője vagyok, és hát annak idején, ha nem jön az amerikai John P. Jacob, akkor faszán, nem tudom, én azt nem tudtam volna. Ugyan azt is megemlíteném, hogy volt a Beke Lászlónak a Mozgóvilágban egy írása a performance-airól a Hajasnak, ami már azt az erőt sugallta, hogy az egy rendkívüli ember, meg egy kivételes költő, képzőművész, vagy bárminek is lehet tekinteni, de nagyobb publikációja nem volt, és akkor ez, igen. De volt egy publikáció, Párizsi Magyar Műhely adta ki a Hajasnak az életmű katalógusát, azt hiszem 85-ben, és ezt azért néztük. Hát jó, egy számizdat kiadvány, amit tudod ki vett meg, hol van a Szilágyi Saci most, mint számizdat árusító. Hát így azt nem lehetett nagyon sok helyen kapni, és nem is nagy példányszámba. Amúgy jelezném, hogy egyszer volt egy másik kiállítás, nem tudom mi volt a címe annak, a Liget Galériában, ahol a Liget Galéria először több
kortárs művésszel együtt kirakott egy hajas képet is, és utána lett az hogy hát akkor lehetett szabad lenni a hajas képeket kitenni, és akkor nagyjából utána csinálta meg a István Király Múzeum a hajas életmű kiállítást, aminek szintén lett egy szép, ugyanolyan katalógusa, mint az előbbi, csak az előzőt Párizsba adták ki feketébe, és akkor fehérbe meg ugyanazt Beke László szerkesztette a István Király Múzeumban. Sajnos több dolgot ott nem publikáltak a hajastól, de ez nagyon fontos volt, hogy Tamás jelentkezik. Csak annyit mondják, hogy 80-ban ki volt állítva a hajas pároskatokon, és 83-ban itt a Lajos után. A Heged című kiállítás. Igen, tehát a hajasnak szerepeltek így úgy a művei, sőt, mi több a Bódi Gábor Psziché című filmjében lehetett látni tőle egy performance, de lényegében mégis az volt a helyzet, hogy a hajas életmű kiállítás az ugye Fehérváron született meg. És akkor ennek volt az egyik előzménye, hogy mi 86-ban csináltuk ezt a bizonyos Fényképek című kiállítást, és akkor a Beke Laci óvott bennünket attól, hogy 86, 56, hát nem kéne kirakni a hajast, mert ebből baj lesz. Mi mégis kiraktuk, és akkor 87-ben csinálta meg az István Király Múzeum. Tehát ez egy ilyen, ma már ez nehezen érthető, hogy mik voltak ezek az érzékenységek, meg nem tudom, de végül is akkor már ezt meg lehetett csinálni, hál' Istennek, és ez így volt. Röviden tényleg annyit, hogy éppen az előbb beszélgettem, itt volt Somogyi Zsolt és a Spengler Kati végignéztük a kiáltást, és arról beszélgettünk, illetve mesélik ők az élményüket, hogy nagyon sok egykori, korábban több évtized ezelőtt dolgozó fotósnak az életműben nincs rendbe téve, és ilyen ebekardizadján vannak, illetve ők is úgy kezelik őket, és akkor hát nagyjából ennek az oka az volt, hogy igazából nem látták ennek a fizikai értékét, tehát hogy anyagi értéke, amely egyrészt pénzbe kifejezhető, mások pedig ezek olyan műtárgyak, amiket illik védeni, vagy legalábbis normálisan karban tartani, és Zsuzsi sem tekintett így rá ezekre a tárgyakra, tehát azt gondolom, hogy nem is biztos, hogy ő ezeket így műtárgyak gondolta, hiszen amikor mondtam neki, hogy Zsuzsikám egy csomó pénzmunkapot csinálna majd egyszer, ugye mondja egy galériás, rossz lelkű, és akkor azt mondta, ugyan már kivázába, és hát most ugye már 2 múzeum lett egy egész szép kollekciót, és több magángyűjteménybe kerültek el a művei, és hát még egy csomó még legyitásra vár. Bocsánat, hadd mondjak valamit, hát amit a Kata most megcsinált, az szintén fotótörténet. Tudnék, ez a helyzet, hogy a 65-től máig tartó kortárs fotó nincs feldolgozva. Tehát én, amit csináltam például, meg valamit azért csináltam, az úgy volt, hogy nem tudtam mire támaszkodni. A neoavantgárd tendenciák könyvének mondanak. Most annak a folytatásában a Zsuzsinak a képei abszolút, hogy mondjam, ott lesznek így is, de most már legalább tudok majd mire hivatkozni. És nekem mondták is, ilyen, hát hogy mondjam, ilyen, mindegy, szóval mondták, hogy mertem én úgy megírni a könyvemet, hogy nem volt megalapozva. Hát mondom, várhattam volna még másik 30-40 évet. Csak nem jön össze. Tudod, hát a Zsuzsinak is lehetne mondani, hogy miért nem vette elő a Mikiről született monográfiát. 80-ban halt meg a Diki. A mai napig nem született róla monográfia. De mindegy, ezt mondom. Tehát ez kétszeres. Nem a te sarad. Tehát, hogy ez a kis kötet, ami ilyen kis szerénynek néz ki, ez kétszeres értelemben is fotótörténeti esemény. És aki ezt nem tudja, az hülye, ennyit tudod. Gyerekek, valami kis békadal. Biztos? Ne, szabadban vannak.
Tiszta a piac. Vagy zenéljük. Na, akkor, hogyha a Kristóffék itt vannak, mivel hogy nincsenek, de hol vannak itt? Itt kéne lenni már. Kristóf? Hát, tehát, hogy kicsit zenélnek a Kristófék, mondjuk 30 percet, csúszik a mászik. Csajka zenekar is 30 percet, meg még én is a Kristóffal egy 30 perc. Kristóf, itt vagy mindenki? Hogy gyertek? Hogy így. Köszönjük szépen a figyelmet. Sajnos ez a... Hát köszönjük szépen.